Hát, elmerültél itt a főzési tudományban. Milyen erőfeszítést kívánsz tőlem? Nem Szellemileg? Olyan ételeket készítettek a vendégeink, amelyek mentesek, tehát sok szempontból azoknak is fogyaszthatók, akik allergiásak bármelyik hozzávalóra, vagy cukorbetegségről beszélünk, vagy tej, vagy lisztallergiáról, vagy pedig szeretnének így étkezni. De miért szeretne bárki is így étkezni? Teszem én fel a kérdést. Hát széles a skála szerintem, egyrészt ugye elindulhatunk onnan, amit te mondtál, allergia, ételintolerancia, és onnantól kezdve pedig akár egy fogyókúra szerves része is lehet, amiben mondjuk nagyon sokat tud segíteni egy mintaétrend, amelyből egyes elemek ki vannak hagyva, mégis teljes értékű, amit teszünk, akár hogyha valaki vegetáriánus, akár egyéb okokból, tehát ennek számos oka lehet, és nem feltétlenül egy életre szóló döntés, hanem akár ez egyeseknél tarthat hetekig is, vagy hónapokig, de akkor ez nagy segítség. Hát akár ilyen tisztítókúrának is felfogni? Igen, ez egy mellékes hatása ennek az egész étkezésnek, hogy az ember súlyt is veszít vele, tehát ez mondjuk nem utolsó szempont azoknak a nőknek, akik szeretnének diétázni, hogy egy tejcukorlisztmentes diéta adott esetben plusz kilóktól szabadít meg. Hát ez egészséges, finom, allergiamentes, nem? Igen, Tehát mi kell még? És nem találtunk evőeszközt, hogy pálcikával kóstolgatunk. Persze. De nagyjából 5 perc alatt készültetek el ezekkel az ételekkel? Ez így van. Általában arra törekszel, hogy ilyen nagyon gyors ételeket készítsél? Igen, mert mondjuk nagyon sok anyuka van, aki ugye munkából hazatér, és a kisgyereknek valamit ételt egy vacsorát össze kell állítani, és az nagyon fontos, hogy az gyorsan és könnyen elkészíthető legyen, és ilyen szempontból speciális. Mennyivel drágábbak, bocsánat, csak az ára akartam rákérdezni, mennyivel drágábbak ezek az alapanyagok, amik mentesek? Valamelyes drágábbak, tehát mindenféleképpen fontos az egyéni beszerzés, tehát hogy utána kell menni, hogy hol, milyen áron, milyen minőségben kapjuk meg ezeket az alapanyagokat, és úgy lehet igazából spórolni ezekkel az anyagokkal. Bátran kell kísérletezni. És kísérletezni kell, mert meg lehet tanulni. Mert nagyon finomak. Erről még nem is beszéltünk egyébként, ez egy Raffaello golyó, amit teljesen cukor- és tejmentes. Tejmentes és gluténmentes. És megmerem kockáztatni, hogy jobb az íze, mint a boltban csiliárdokért kapható hasonló nevű, ugyanolyan nevű. Golyó. Igen, nagyon finom az. Nagyon szépen köszönjük a tippeket, reméljük, hogy önöknek is hasznos tippekkel tudtunk szolgálni, és akkor most játszunk gyorsan itt az adás végén. Így van, halló!